Zsidóság. Jézus. Holokauszt. Izrael. Túlságosan is megosztó fogalmakká váltak ezek a szavak. Sokaknak rögtön feláll a szőr a hátukon, ha meghallják valamelyiket, mások összeesküvés elméletekre hagyatkozva alkotnak véleményt a témáról úgy, hogy igazából személyes tapasztalatuk és valós tudásuk nincsen. A fiatalokat egyáltalán még érdekli ez az egész? Mennyire vagyunk tisztában a saját gyökereinkkel? Merünk még bizalmat szavazni azoknak, akik a kérdésekben hivatalos állást foglalnak? Novák Zsombor Péter vagyok. Itt az idő, hogy utána járjunk pár dolognak. Az emberek többsége ma már nem vallásos. Mégis karácsonykor fát díszít, húsvétkor tojást és sonkát eszik, férfinői kapcsolatban és klasszikus családmodellben gondolkodik, vagy ettől szenved, keresztnevet kap, földbe temetkezik, de elég, ha csak azt hallja a médiában, hogy Magyarország zsidó és keresztény gyökerekkel rendelkezik. Ameddig ez így van, addig a kultúránk vallásos gyökerei, ha tetszik, ha nem, az életünket a születésünktől egészen a halálunk pillanatáig befolyásolják. Itt a saját érzelmeinkről és gondolatainkról van szó, tehát a kulturális önismeret is a saját felelősségünk. De ahhoz, hogy értsük a jelenünket, meg kell ismernünk a múltunkat is. Tegyünk egy rövid utazást a Jézus korabeli zsidóság világába. A zsidó élet, a Tanach, keresztény fogalommal élve az Ószövetség keretei között zajlott, a vallás központja pedig a jeruzsálemi templom volt. Ebben az időben a terület római elnyomás alatt állt. A feszült politikai helyzetben a zsidó nép rendkívül várta a messiás eljövetelét. Az sem véletlen, hogy a konfliktus fő forrása is ebben rejlik, hiszen a többségi zsidósággal szemben egy kisebb csoport Jézust fogadta el megváltójának. Jézus halála után nem sokkal, időszámítás szerint 70-ben a templomot lerombolták a rómaiak. Ezután szóródtak szét az úgynevezett őskeresztények a római birodalomban, akik származásukat és vallásukat tekintve zsidók voltak. A Jézus hívő közösség gyarapodásnak indult, és az idő múlásával egyre inkább távolodott a zsidó hagyományoktól, míg nem egy új, intézményesült vallássá nőtte ki magát. Ez lett a kereszténység. Az új vallás tanai úgy tartották, hogy Jézus, vagyis egy Isten gyilkosságáért az egész nép felel. Ezért a zsidóságot mintegy 2000 éven át hivatalosan is megvetette az egyház. A rossz viszonynak csak a holokauszt borzalmai vetettek véget. Értitek már? A zsidóság belügyéből, hogy ki tart a saját hite szerint messiásnak, a keresztények által szinte az egész világ közügye lett. De ha nem létezik zsidóság, nem létezik papság, a megváltóba vetett hit, templom és maga a kereszténység sem. Ma a Földön körülbelül 15 millió zsidó él, a kereszténység pedig 2,2 milliárd főt számlál. Ebből a római katolikus egyház mintegy 1,5 milliárd főt képvisel. Mi történt a holokauszt óta? Ha hiszitek, ha nem, a II. Világháború hatására a kereszténység igazi pálfordulatot vett. Köszöntöm Dobos Károly Dánielt, a vallásközi párbeszéd katolikus szakértőjét. Tanár úr, mi a vallásközi párbeszéd célja, lényege, és mik ezek az egyházi nyilatkozatok?
vallásközi párbeszédnek különböző szintjei vannak, és nyilvánvalóan az egész folyamat a holokauszt után vette kezdetét a zsidóság és a kereszténység viszonylatában, és különböző szinteken, tehát az egyházi vezetés legfelső grémiumától, különböző alulról jövő szinteken, mind a katolikus egyház, mind a protestáns egyházak és különböző zsidó közösségek körében keressük egyrészt ugye az együttműködési lehetőségeket, másrészt pedig azokat a pontokat, amik tovább vezethetnek egy új jövő látomása felé. Mit gondolsz, hogy ezek az egyeztetések és nyilatkozatok vajon az átlagemberhez vagy a közösségek tagjaihoz eljutnak? Az átlagember szintjén ebből nagyon kevés érzékelhető, azt hiszem. Tanár úr, mi változott a római katolikus egyházban a holokauszt óta? A holokauszt utáni fejlődésnek tulajdonképpen mondjuk úgy az egyik legfontosabb pontja egyfajta teológiai alapú zsidó ellenességnek az elvetése, ami kb. 2000 éven át uralta a katolikus egyház, de ugyancsak az egész kereszténységnek a tanítását. Ennek ugye tulajdonképpen a hívószava vagy a kulcsszava, ez ugye az istengyilkos zsidóknak a képzete volt, akikről ugye azt mondták, hogy Jézus meggyilkolása a zsidóságnak mint egy kollektíve betudható bűn, és ebből következett tulajdonképpen a zsidósággal való kommunikációnak minden egyes lépése 2000 éven keresztül. Az egyház különösen a második vatikáni zsinat idején 1962 és 65 között ezt a tanítást elkezdte felülvizsgálni, kigyomlálni. Ez a folyamat nyilvánvaló mind a mai napig tart, tehát nem kell azt gondolni, hogy ez egyszer mindenkorra lezajlódott, de ekkor elindult egy ilyen folyamat, aminek az alapköve, ha lehet így fogalmazni, az a Nostra Aetate nevű nyilatkozat volt, ami 1965. október 28-án látott napvilágot. Ez egy hosszas szülés volt, 5 évig különböző verziók készültek, amíg végül is hosszas politikai és egyéb háttéregyeztetések után létrejött ez az új és úttörő nyilatkozat. Ha jól értem, akkor a holokauszt megtörténtével állt be az a változás a kereszténységen belül és a katolikus egyházon belül, hogy érdemlegesen felvegye, hivatalosan is felvegye a kommunikációt a zsidósággal? Bármilyen szomorú és paradox is, de tényleg ezt kell mondanunk, hogy ez volt az a katalizátor, ami elindította azt a folyamatot, hogy egyfajta önreflexiót, és ennek az önreflexiónak a fényében egy új nézőpontot, vagy egy új fókuszt, amiben a zsidóság most már nem kizárólagosan negatívumként van jelen az egyháznak a teológiájában. Mi a legfontosabb változás ebben a Nostra Aetate című nyilatkozatban? A Nostra Aetate-nek a tartalmát tulajdonképpen mondjuk úgy 5 rövid pontban lehetne összefoglalni. Az első pont az mondjuk az, hogy ugye az egyház saját magát vizsgálva állandóan beleütközik a zsidóságba, tehát ráismer arra, hogy ez a kötelék, ez tulajdonképpen hát ez a gyökere, nyilvánvalóan. És ettől el nem lehet szakítani. Másrészt, ami fontos, hogy a keresztény teológia szempontjából az egyház megállapítja azt, hogy tulajdonképpen Jézus megjelenése után is az a kötelék, amely a zsidóságot az ő Istenével, az örökkévalóval összeköti, ez nem szűnt meg és nem szakadt meg. Ugye korábban egyfajta helyettesítési teológia volt, ami pontosan ezt a köteléknek a meglétét tagadta, azt mondta, hogy az egyház a zsidóság helyére lépett ebben a pontban. Jól értem, hogy teológiai értelemben a katolikus egyház azt mondja, hogy aki zsidó vallású, az élet és az Isten szempontjából egyenrangú mondjuk egy római katolikus vallású emberrel? Ezt ilyen nyíltan talán nem mondja ki, és ez még a későbbiekben is sokszor egy visszatérő probléma. Tehát mi a viszony ugye Jézusnak mondjuk a megváltó szerepe, amit az egyház mégiscsak univerzálisan próbál értékelni, és a zsidósággal meglévő örök szövetség között. Ez egy nagyon-nagyon mély teológiai probléma, aminek még nem jutottak a végére, és nem sikerült megoldani, de efelé haladunk. A kérdés, ti jól érted. A harmadik pont még visszatérve ugye a Nostra Aetate-hoz, hogyha szabad rá visszatérni, akkor ugye az istengyilkosság vágyjának az elvetése, ami abszolút elvetésre került, tehát ezt ma már komolyan nem lehet állítani. A negyedik pont, ami szintén fontos, és fogjuk látni a későbbiekben, hogy ezek mind-mind tovább fejlődnek, és ezeknek a kifejtése a következő nyilatkozatoknak a száma, a zsidó ellenesség elítélése. Amikor hadd olvassam fel egy rövid kis részletet, azt mondja, az egyház nem közéleti megfontolásoktól, hanem az örömhíren alapuló vallási szeretettől indítva fejezi ki sajnálatát a gyűlölet, az üldözések és a zsidó ellenes megnyilvánulások miatt,
bármikor és bárki részéről. Jó, ez későbbiekben majd sokszor előjön ez a probléma. Az 5. pont, ami szintén egészen röviden szerepel, még csak a Nostrátátéban, de már ott van, elismeri az egyház, hogy Jézus és az ő környezete maga is zsidó volt, tehát zsidóként kell őket értelmezni. Volt olyan időszak a kereszténységen belül, amikor mondjuk ők tagadták Jézusnak a zsidóságát? Nyilvánvalóan tulajdonképpen az egész hosszú 1900 év gyakorlatilag hagyomány, az szembefordul Jézusnak a zsidóságával, Jézust kiragadja a környezetéből, és Jézust úgy próbálja beállítani, mint aki szembeáll és konfliktusba helyezkedik korának zsidóságával. Tehát ez egy abszolút újdonság, amiben nyilvánvalóan nem csak ezek az egyházi nyilatkozatok, hanem a Biblia tudománynak az előrehaladása, az Ószövetség tudomány előrehaladása is egy rendkívül fontos lökést adott, de itt jelenik meg mondjuk ilyen legmagasabb egyházi szinteken ennek az elismerése. Bevontak-e mondjuk zsidó tudósokat ezekbe az egyeztetésekbe, tehát a katolikus fél érdemlegesen együttműködik-e, vagy együttműködött akár Jézus zsidóságának a kutatásában, vagy ezekben a hivatalos nyilatkozatoknak a szerkesztésében a zsidó féllel? Igen, ez is megtörtént. Már a Nostra Aetate idején is, ugye mondtam, hogy ez egy hosszabb folyamat volt, tehát ez egy 5 éves folyamat. Folytak konzultációk ilyen tekintetben zsidó féllel is. Például Abraham Heschel, aki akkoriban ugye New Yorkban a Jewish Theological Seminary-n volt, neki egy 14 oldalas gépelt, még akkoriban ugye gépelt leírata van, amit a Nostra Aetate szerkesztéséhez mint egy segéd szempont elküldött. A későbbiekben pedig nyilvánvalóan az egyház is a későbbi nyilatkozatokból egyértelműen kiderül, biztat mindenkit katolikus részről is, hogy az együttműködés az egy nélkülözhetetlen, tehát zsidók és keresztények közötti párbeszédben kell kialakulnia tulajdonképpen a tudományos nézőpontnak, vagy nézőképnek is. Tehát a későbbi szövegekben mindinkább megjelenik ez az igény a konzultációra. Ha jól értem, akkor a holokauszt hatására indult el a vallásközi párbeszéd, és ez a fajta együttműködés zsidóság és kereszténység között. Mi a megítélés a holokausztról? Tehát, hogy ez egy izgalmas pont, hiszen hogyha ez a kiváltók, akkor nyilván azt is értelmeznie kell a két félnek. Így van, tehát ugye a 20. századi zsidóság történetében tulajdonképpen 2 hatalmas fordulópont van, az egyik a Shoah, a holokausztnak a borzalmai, a másik pedig Izrael állam megalakulása, és az egyház mind a kettőre némi késéssel reagált. A holokauszttal kapcsolatban a legfontosabb dokumentum, amiről mindenképpen beszélni kell, ez 1998 márciusában jelent meg. Ennek az a címe, hogy Emlékezzünk, megfontolások a Shoahról. Ez a római katolikus egyháznak a legfontosabb dokumentuma, amit ebben a témakörben kiadtak, de nyilvánvalóan ez sem előzmények nélküli. Tehát meglehetősen hosszú idő telik el a holokauszt és a nyilatkozat között. Mi lehet ennek az oka? Ez sem előzmények nélküli. Vissza lehet menni még igazából a holokauszt elé, tehát ugye 11. Piusz volt az a pápa még a holokauszt előtt, tehát még a 20-as, 30-as években, akinek a nevéhez kötődik az antiszemitizmus első elítélése. Egy egészen rövid idézetet, ha szabad, akkor itt is felolvasok. 1928. március 25-én jelent meg egy dekrétum az antiszemitizmus ellen, amiben azt mondja, hogy a katolikus egyház a leghatározottabban elítéli az Isten választott népe ellen irányuló gyűlöletet, azt a megvetést, amit ma antiszemitizmus névvel illetnek. Jó? Ez 28. Megtörténik a holokauszt? Megtörténik a holokauszt, és utána ugye
Nyilvánvalóan megint második János Pál szerepét kell ebben a történetben hangsúlyozni, aki maga is megélte a holokausztot Lengyelország területén, hiszen ő Dél-Lengyelországban, Vadovicében, Krakóban. És zsidó barátai is voltak gyerekkorában, hogyha jól tudom. Zsidókat is mentett, amennyire erre lehetősége nyúlt, illetve ugyanúgy részt vett az ellenállásban a náci megszállók ellen, tehát neki van egy nagyon erős személyes motivációja. Ő az, aki ugye 79-ben pápává választása után rögtön elmegy Auschwitzba. És hatalmas nagy gesztus. Hatalmas nagy gesztus, és ott különösen hosszan elidőzik, akkor még ugye kommunista Lengyelország volt, tehát még nem látták szívesen, de hosszan elidőzik a héber és a lengyel emléktábla előtt, mind a kettő akkoriban tulajdonképpen politikai tiltakozásnak is számított a kommunista Lengyelországban. És az ő nevéhez fűződik ennek a Shoah nyilatkozatnak is az előkészítése. Hogy miért telik el ilyen hosszú idő? Hát Isten malmai lassan őrölnek, tehát amíg ez megjelenik. Itt is értékeljük azt, hogy megszületett, nem? Értékeljük azt, hogy megszületett. Itt is arról van szó, hogy számos előkészítő fázis volt, különböző püspöki karok, például a francia püspöki kar, a német püspöki kar, az osztrák püspöki karok már előbb, a 80-as évek végén, a 90-es évek elején kiadtak helyi szintű megfogalmazásokat, nyilatkozatokat a Shoahról, még az Auschwitz-i tábor felszabadításának 50. évfordulóján is még számos egyéb időpontban. Ezek azért érdekesek, mert ezek sokszor sokkal bátrabban fogalmaznak, mint a végső vatikáni nyilatkozat. Mindig az a kérdés számomra, hogy ha mondjuk kiindulunk a keresztény lelkiségből, mondjuk a bűnbánat és a bocsánatkérés egy nagyon központi elem, akkor ez miért ennyivel később indul el, vagy nyilvánul meg, és hogyha a pápa ezt megteszi, akkor ez jellemző-e vajon az ő közösségére is? Ami amúgy nem egy kis közösség, hiszen 1,5 milliárd katolikus emberről van szó. Itt is vissza lehet menni az előzményekig, tehát megint csak egy nevet hadd említsek. Volt egy Leon Arthur Elchinger nevű strasbourgi püspök, aki már a második vatikáni zsinat idején felvetette, hogy egy bátor hangú bocsánatkérés lenne szükséges a katolikus egyház részéről. Ez akkor nem született meg, ehhez János Pál pápának kellett megjelennie a színen. Ugye emlékszünk rá, ő volt az, aki a 2000-es évet tulajdonképpen egy ilyen bűnbocsánati évnek nyilvánította, amiben az egyház által elkövetett, nem csak a zsidósággal szemben, hanem másokkal szemben is elkövetett bűnökért, de a zsidósággal szemben elkövetett bűnökért is kiemelten bocsánatot kért. A 2000-es év volt ugye az a nagy jubileum, amikor ellátogatott Izraelbe, és ott a Yad Vashemben, illetve a siratófalnál már a beteg és ugye Parkinson-korral vagy Alzheimer-korral beteg pápa azokat a szimbolikus gesztusokat és azokat a bocsánatkérő szavakat elmondta, ami talán mindannyiunknak ugye szem előtt megjelennek ezek a képek. Hogy ez mennyire jut le az átlagember szintjére, ez még megint csak kérdéses. Van még mit tenni. Od balevav penima nefesh Yehudi omia fatei mizrach kadima ayin lezion Sofia. Az egy egészen érdekes kulturális élmény, amikor az ember leül mondjuk az arab negyedben egy étterembe megebédelni, Jeruzsálemnek egyik utcáján, ami egyébként a Via Dolorosa, ahol Jézus végigvitte a keresztet, és természetesen a pajeszos ortodox zsidók fel alá sétálnak. Izrael maga a vallásközi élmény, hogyha lehet így ezt mondani. Hogyan ítéli meg a Vatikán, a Szentszék Izraelt? Itt megint ugye a már többször említett második János Pálnak a nevét kell említeni, aki ebben a tekintetben is azt mondhatjuk, hogy az ő ideje alatt jelentkezett az áttörés. Itt ugye 1984. április 20-án már, mielőtt még a diplomáciai kapcsolatok létrejöttek volna a két állam között, a pápa már arról beszél, hogy Izraelnek a biztonságát és az Izraelnek a nyugodt és normális életkörülményekhez való jogát, ami minden nemzetet megillet, ezt garantálni kell. Ez megint egy magán jellegű megnyilatkozás, de egy olyan fontos pont, amit... Mégiscsak megint csak előutcája, vagy előtere annak, hogy aztán ugye később megszületett a 93-as nyilatkozat a két állam között. Így van, végül is 93-ban, tehát megint hosszas késéssel, hiszen ez nyilvánvalóan
48-hoz képest jó néhány év késés, de mégiscsak még a 20. század utolsó évtizedében létrejött egy hivatalos megállapodás, egy hivatalos megegyezés, amiben a Szentszék és a Vatikán kölcsönösen elismerte egymásnak az érdekeit. A következő évben nagykövetet is cseréltek, és innentől kezdve tulajdonképpen hivatalos szinten működik a kapcsolatrendszer. Tekintve, hogy Jézus is ugye ezen a területen élt az ókorban, mondjuk egy katolikus embernek lehet-e izraeli identitása esetleg, vagy figyelembe véve azt, hogy a katolikus egyháznak is van egy önálló állama, lehet a vatikáni identitása? És ez része esetleg ennek a kultúrának? Nehéz kérdés, tehát ugye nyilvánvalóan, tehát talán izraeli identitása az kevéssé. Azt mondják katolikus körökben, hogy a Szentföld, mondjuk így, tehát amiről Izrael államról beszélünk, a Szentföld az az 5. evangélium. Tehát az egy tulajdonképpen olyan tanúságtétel, amit ha az ember nem lát, nem jár ott, nem tapasztalja ezt meg a saját, a por, ami rárakódik, a bőr, az izzadság, amit csak megélve, személyes tapasztalattal lehet megélni, akkor tulajdonképpen kimarad valami az életéből. Tehát ilyen értelemben mindenkinek lenne egyfajta ilyen kötődése. Hogy ez jár-e valami fajta politikai, ugye, ha jól értettem a kérdést, politikai azonosulással vagy elköteleződéssel, abban én már szkeptikusabb vagyok, de egyfajta affinitás, egyfajta vonzalom, ez mindenképpen jelen van, és ez egy valóság. Az kijelenthető, hogy Jézus olyan szinten tartotta akkor a zsidó vallás, mondjuk, mint ma az ortodox nagyon vallásos zsidók? Olyan szempontból nehéz megítélni, hogy amit mi Jézusról tudunk tulajdonképpen, az ugye mindig az evangéliumokból átjött szöveghagyomány, az evangéliumok pedig ugye azok a szövegek, amiket olyan emberek írtak, akik vagy ismerték Jézust, vagy ismertek olyanokat, akik ismerték Jézust. Tehát ugye ez már sokszor másodkézből jön át. Tehát ténylegesen Jézusnak mi volt a napi gyakorlata, azt csak ebből a szűrőből tudjuk, de amennyire látjuk, és amennyire a mai tudomány ezt elismeri, Jézus abszolút beilleszkedett a korának a milliójébe, sőt, tulajdonképpen ugye a farizeus irányzattal való vitái, és igazából leginkább azt mutatják, hogy ő tulajdonképpen a farizeus irányzat talált valamilyen szinten talán a leginkább kapcsolatban, vagy az volt számára a legvonzóbb, épp azért kritizál bizonyos tényeket tulajdonképpen, mert a saját közösségét kritizálja. Így van, mert nyilvánvalóan bizonyos értelmezésbeli problémák mindenütt vannak, tehát nyilvánvalóan az beleilleszkedik abba a sajátos vitarendszerbe, amit akkoriban a Tóra értelmezéséről folytattak. Egy katolikus embernek zsidó gyökereit tekintve lehet akár mondjuk egyfajta zsidó identitás, vagy egy zsidó tudata? Eljuthat ilyen szintig ez a fajta identitás újraértelmezés? Azt talán még talán korai lenne kimondani, vagy ezt én így nem merném kimondani, de mindenképpen véleményem szerint ugye itt a teológiának az a legfontosabb kulcskérdése, tehát hogy hogyan lehet összeegyeztetni azt a tanítást, amit a katolikus egyház val, hogy az üdvösség tulajdonképpen az Jézus Krisztus által születik. Hogyan lehet összeegyeztetni azt azzal, hogy ugye van a zsidó közösség, amely nem fogadja el Jézust, és nem is akarja elfogadni Jézust, de mégis fenntartjuk velük kapcsolatban azt, hogy az Isten velük kötött szövetsége az örökérvényű, és most is megmarad. Próbálják ennek az élét venni, de ugyanakkor már nem lehet visszalépni. Tehát ez mindenképpen egy érdekes teológiai reflexiót fog elindítani, aminek már ma is tanúi vagyunk, de még nem értünk a végére. Érzékelhető-e ezekben a nyilatkozatokban, vagy bármilyen olyan tudomány, vagy egy tudományos munkában, amit mondjuk a katolikus egyház kiad, hogy ez a fajta nyitás egyfajta önvédekező reakciót is kiváltana, tehát ahogy nyit, úgy próbálja a saját falait is erősíteni. Így van, tehát ugye azt mondanám, hogy ez egy picit mindig ilyen csiki-csuki módon működik. Tehát mindig vannak olyanok, akik mint egy úttörőként elől haladnak, és próbálják
végig gondolni ténylegesen ezeket az itt elindított folyamatokat, és ennek minden következményét a teológia különböző ágaira, és van mondjuk úgy egy konzervatívabb közeg, aki pedig ezt próbálja távol tartani, és inkább visszakozni. Tehát egyfajta, ha szabad egy képet érzékeltetni, egy képpel érzékeltetni, olyan, mint a tangó, ugye, amiben kettőt megyünk előre, egyet lépünk hátra, tehát valami ilyesmi folyik. Összességében tekintve tehát azért azt ki lehet jelenteni, hogy egy valódi pálfordulatot vett a katolikus egyház. Zsidóság szempontjából mindenféleképpen pozitív az értékelés, tehát hogy a béke és a kommunikációnak a dimenzióját próbálja mindezzel megteremteni, ugye? Így van, ez mindenképpen igaz, és mindenképpen nyilvánvalóan a jövő az ennek az útja, aztán, hogy ez milyen lépésekben fog megvalósulni, azt ma nehéz megjósolni, de mindenképpen egy közös együttmunkálkodás, akár társadalmi téren, ugye arról kevésbé volt szó, de ez is része ezeknek a nyilatkozatoknak, mindig felmerül, hogy nyilvánvalóan közös célok, a két vallásos közösség közötti közös célok, azok együttműködésre és együttmunkálkodásra teret adnak, akár pedig teológiai, vagy mondjuk elvontabb eszmei síkon is egyfajta közeledés az mindenképpen megfigyelhető, és ez egy nagyszerű pozitívum szerintem ennyi évszázadnyi ellenségeskedés és disputa, viszály és egyéb nehézségek után. A kereszténység által emberek 100 milliói ismerkedtek meg a monoteista világfelfogással és Izrael istenével. A Héber Biblia tanításai, melyek az európai és a magyar kultúra szellemi gyökerei, máig meghatározzák gondolkodásunkat és embertársi viszonyainkat. Tiszteld atyádat és anyádat, hogy hosszú életű legyél a földön, melyet az örökkévaló, a te Istened neked ad. Ne ölj, ne törj házasságot, ne lopj, ne vallj fele barátod ellen, mint hamis tanú. Ne kívánd meg fele barátod házát, ne kívánd meg fele barátod feleségét, szolgáját, szolgálóját, ökrét, szamarát, semmit se, ami fele barátodé. 2000 éves zsidó ellenességet nem lehet egyik pillanatról a másikra orvosolni. De ugyanígy létezik keresztény és iszlám ellenesség is. Az emberek még ma is újabb és újabb kategóriát jelölnek ki ellenségképnek, így ma már szinte mindenki másnak számít. Az első selfie a Földről 1990-ben 6 milliárd kilométer távolságból készült. Az ötletgazda Carl Sagan, zsidó kozmológus, a halványkék pötty címet adta a fotónak, melynek láttán így fogalmazott. Az alakoskodás, az elképzelt önnön fontosságunk, a lázálom, hogy valamiféle kiemelt helyünk van a világegyetemben, mindez kérdőre vonható ennek a fakófénynek tükrében. Bolygónk egy magányos pöttya mindent körülölelő kozmikus sötétségben. Az ismeretlen homályában, mindezen hatalmas térben semmi utalás nincsen arra, hogy valahonnan segítség érkezhet, ami megmentene minket önmagunktól. Jelenleg a Föld az egyetlen, mely képes szállást adni az életnek. Semmi más nincsen, legalábbis a közeljövőben, ahova fajunk áttelepülhet. Látogatni igen, letelepedni még nem. Szeretik vagy sem, ebben a pillanatban a Föld az a tér, ahol helyt kell állnunk. Én közelebbről nézve is hiszem, hogy a jó szándék előtt mindig megnyílnak a kapuk. És hiszem, hogy közösen könnyebben kereshetjük meg a válaszokat. Itt az idő, hogy te is tegyél valamit. Te mit tennél? Szól a kakas már, majd megvirrad már, zöld erdőben, sík mezőben sétál egy madár. Zöld erdőben, sík mezőben sétál egy madár. De micsoda madár, de micsoda madár, ki
a szárnya, engem oda vár. Kék a lába, zöld a szárnya, engem